Így néz ki most a Tiszalök határában létrehozott ipari park területe, amelynek helyén korábban mezőgazdasági termelést folytattak. Gömze Sándor az ipari park hivatalos átadó rendezvényen azt mondta, 2008-ban kezdték el megvásárolni a földeket, összesen mintegy 21 hektárt, amelyből jelenleg 16 hektárt terveznek ipari célokra hasznosítani. 7 évvel ezelőtt nyújtottak be pályázatot Európai Uniós forrásra, amelyet sikerült megnyerni. Ez a pályázat pedig arról szólt, hogy ezt a területet feltárjuk, ide utat építünk, gazdasági utat építünk, behozzuk az alapközműveket, ivóvizet, szennyvízelvezetést, közvilágítást, illetve egy külön kábel ugye majd a kommunális fogyasztóknak, tűzivízrendszer épült ki, a vízelvezetés, illetve a víz elszikkasztása, árkok így lettek kialakítva, és rengeteg problémával kellett megküzdenünk, mert az előzetes mérésekhez képest például voltak olyan talajviszonyok, ami pluszköltségeket jelentett, hogy tömöríteni kellett, illetve egy magas nyomású gázvezeték megy keresztül a területen, ott végül is ki kellett váltani egy bizonyos szakaszt. A polgármester hozzátette, jelentős többletköltséggel kellett számolniuk a park kialakítása során. Eredetileg 547 millió forintot nyertek, de végül 824 millió forintból valósulhatott meg a beruházás. Gömze Sándor úgy fogalmazott, már vannak érdeklődők a terület iránt. Én munkámnak is egy része, meg néhány munkatársamnak a része, hogy mi magunk is keressük a beruházókat, akár helyben, akár a környezetünkben kell, hogy keressünk, de nyilvánvaló, hogy szeretnénk a magyar befektetőkön túl külföldieket is, tehát szívesen látunk mi keletről is, nyugatról is, vannak érdeklődők, vannak reálisan terveket felvázolók és komoly érdeklődőnek tűnők, és vannak természetesen olyanok, amelyeket el kell engedni így első hallásra. Most vagyunk egy céggel tárgyalásban, akik vállalnák a menedzselését ennek a területnek az értékesítését illetően. Keressük az együttműködésnek a alapdokumentumát most per pillanat, ennek az egyeztetése folyik, és természetesen, hogyha lesznek beruházók, akkor ezt az ipari területet majd üzemeltetni is kell. Ebben is van még feladatunk, vagy mi magunk, vagy erre is találunk egy üzemeltetőt. Az ipari park egy lehetőség Tiszalök számára, hogy segítse a térségben élők munkavállalását, jelentette ki Sesták Oszkár, a Szabolcs-Szatmár-Bereg vármegyei önkormányzat elnöke az átadón. Az a legfontosabb, hogy az a 10%-nyi, közel 10%-nyi ember, aki még itt munkanélküli, és még 600-an közfoglalkoztatásból élnek, ezt most itt tudtam meg, azok milyen elszámással állnak az elsődleges munkaerőpiachoz, ahol a közfoglalkoztatásból származó bérnek sokszorosát, 4-5-szörösét is meg lehet keresni. Csak ez mégiscsak olyan civilizációs ugrás vagy mentalitásbeli változást jelent az egyes ember számára, amit nehezen ugranak meg, ez segítség kell. Az országban 300 és 500 ezer közé teszik a szakemberek azt a munkaerő tartalékot, amit még a munkavilágába lehet integrálni. Ez a legnehezebb feladat. Tehát 22%-ról itt a térségben annyi volt a munkanélküliség 15 évvel, levinni 10%-ra az egyszerű feladat volt, hiszen ott, akik már az elsődleges munkaerőpiacon találtak állást, azok valóban alkalmasak voltak mentálisan, szakmailag, képzettségben az elsődleges munkaerőpiacra. Most ezt a 10%-ot integrálni az elsődleges munkaerőpiacra, a piaci munkahelyekre, de sokkal nehezebb és fáradtságosabb feladat. Sesták Oszkár hangsúlyozta, a Szabolcs-Szatmár-Bereg vármegye önkormányzata a következő 7 évben a TOP Plusz keretében a jelenlegi információk alapján 7,5 milliárd forint értékben szervez foglalkoztatási programokat a jövő munkavállalóinak segítése érdekében.